Tiszteletem, sziasztok, az M3 autóparkban vagyunk, egy Mitsubishi Karizmát fogunk megnézni, ami légzsákos, ugye velem van Concerto, segítségem lesz a bemutatóban. Köszönjük szépen neki segítséget, Ferinek, Petinek pedig a műszaki szakértői véleményéket, amit előzőleg átbeszéltünk velük az elmúlt időszakban. Az autóban 177.853 km van, szépen veszi a fordulatot az 1.6-os benzinmotor, illetve azt is látjuk, hogy a cseklámpák, ugye, aminek nem kell, hogy világítson, az ugye kialszik benne, tehát van ott ugye motorellenőrző, ABS ellenőrző, csekk, légzsák ellenőrző, úgyhogy minden szépen kialszik benne. Ugye ez a kormányunk, ez egy szervós, látszik, hogy Concerto is egész könnyedén el tudja kormányozni ugye az autót. Az autónk az egy fényszóró magasság állítási lehetőséggel ellátott, úgy mint az ablak például elektromosan állítható. Állítható magasság ugye ez a kormányoszlop onnan alulról, illetve van nekünk egy jó kis belső digitális óránk is. Ezen kívül, hogyha fölnézünk, akkor legalábbis látható, hogy van egy elektromos napfénytetőnk, ahol látható, hogy ugye nappal van vagy este, ha az óránk nem működne. Püskerpitos a szekerünk, centrálzáros és ezüst metál színű, hátsó utasnak az ülései és fejtámlái ott vannak fönt, hővédő zöld üvegekkel látták el a Mitsubishi gyárban, gondolván arra, hogy a nagy napsütésben ne égjünk szénni az autóban. A járgányunk 98-as ugye, és vannak rajta külsérelmi nyomok, illetve van egy kis korrózió sárvédő íveken. Az elejét megkocolt a gazdája, így került be hozzánk ez a kis szerkezet. Kicsit rendbe lett pofozva a kis karosszériája, használható állapotú. Kipróbáltuk az autót Ferivel, Petivel és Concertoval is, így igaz, ő is bólogat, és az autó teljesen egybe van, rendben van, műszakilag egy tökéletesen használható állapotú. Az akkumulátor az vadonatúj, és saját kezüleg Concerto szerelte be a kis kezecskéjével. Szerintem így ennyi, becsukom a motorház tetőt, így sajnálom, egy kicsit a gép az akadozni fog, így ennyit erről. Tehát így néz ki a motorház tetőnk, és az eleje, ez volt sérülve, de mondom, szélvédő is benne van, a légzsák is benne van, tehát komoly extra nagy ütközése nem volt. El is búcsúznék, sziasztok, az M3 autóparban megtaláltuk ezt a szekeret, ahol szívesen látunk minden érdeklődött, a viszontlátásra.